A Fiat Diugrató Magyar Bajnokság küzdelmein veszünk részt itt Bábolnán a Nemzeti Ménes Birtok pályáján. Az amatőr csapatbajnoki döntőn vagyunk túl. A győztes csapat vezetőjével, Götler Vilmossal beszélgetünk. Mi volt a sikertitka? Tóth Béla régió csapata győzött. Mutassuk be egy picit a csapatot. A sikertitka az a négy lovas és az a négy ló, akik itt megnyerték ezt a magyar bajnokságot. Majdnem, hogy azt mondom, hogy ki a csapatvezető, az teljesen mindegy, hogy ki áll oda eléjük. Ezt nem álszerénységében mondom. Sokkal fontosabbak azok az edzők, akik ezeket a lovakat és lovasokat felkészítették. A négy lovas, visszatérve a kérdésedre, és akkor az indulási sorrendet próbálom tartani. A debreceni Évi ment egy fiatal lovával, mostanában kezdte igazából a versenysportot, a Cortez. Reisz Fanni, ők már régóta is ismerik egymást, és rendszeresen jól mennek mindig, illetve a Sunyovszki Réka és a Bozsóki Zsófi, hát a Zsófi már volt bajnok is, a Réka meg szintén ebből a Rádiáza generális nevű lovával évről évre a Juhász Zoltán felkészítésével rendszeresen jól mennek, megbízhatóan. Nem véletlen, hogy most ők nyerték, tehát ők fejben is jól bírták, és induljunk ki abból, hogy két fordulós csapatverseny, tehát két napot kellett nekik csapatverseny menni, és mindegyik bírta fejjel, és nulla hiba pontot mentek végig. Külön köszönet részemről a Reisz Fanninak, aki összehozta ezt a négyes fogatot, ezt az álomfogatot, hogy tehát megérdemelték, és gratulálok nekik. Mit gondolsz, milyen volt a pálya nehézsége, milyen volt a verseny maga, és milyenek voltak a vetélytársak? A tegnapi pálya az ennél lényegesen kisebb volt magasságilag is, és nehézségileg is. A mai számunkra kedvezően, de megszórta a mezőny. Tehát akik eddig igazán jól mentek, és máskor is jól mentek, most kicsikét hektikusabbra sikerültek a dolgok. A pálya az meg hát magyar bajnokság van, szóval nem egy megyei NB3-os meccsről van szó. Mint az bizonyára sokan tudják, te vagy az utolsó olimpián induló egyéni diugrató, aki a barcelonai olimpián 1992-ben indult. Hogyan vezetett az utad odáig és azóta? Tehát mutassuk be egy pár szóval a pályafutásodat, és milyen szerepet vállalsz manapság a diugrató sportban? Olimpiai vezető úthoz kellett kettő olyan ló, mint a Klárika és a Kemál 36, amik egyáltalán felhoztak erre a magasságra és erre a szintre. Ővelük nyertem többször magyar bajnokságot, és a Kemál 36-tól jutottam ki az olimpiára. És megint ne vegyétek álszerénységnek, de lehet, hogy ma nem tudnék minősülni. Tehát akkor más volt a minősülési rendszer. Én szerintem tisztes helytállás volt. Az, hogy azóta nem sikerült magyar diugratónak jutni az olimpiára, nagyon-nagyon nehéz. Már maga a minősülés nehéz, kicsit messze vagyunk az élmezőnytől. Tehát csak azt tudod oda jutni, aki ott versenyzik, olyan lova van. Viszont ha már a lovakról említettem szót, és kérdezted a pályafutamosom, mi annak idején azért imádkoztunk, hogy legyen olyan lovunk, hogy amelyik ekkorát tud ugrani. Ma, és most akármelyik mezőn nézem, legyen az ifi, amatőr vagy felnőtt, olyan lovak mennek, hogy a szemem száp tátva maradt. Tehát nagyon nagy képességű, jó fejű, jó stílusban ugró lovak vannak. Egy picit többet kéne foglalkozni a lovagolhatóságukkal, tehát az idomítottsággal és a lovasoknak a képzésével. A lovak jók, higgyétek el, hogy nagyon jók a lovak. Majd szerepvállalásom, én Gödöllő és Sisaszeg között lakom, legtöbbet azon a részen tartok edzéseket. Vannak ügyes fiatalok, csak fiatalokkal foglalkozom szinte, mert egyedül a Debrecen Évi van, aki most az amatőr csapatban benne volt és aranyérmes lett, akivel már, hát nem is tudom, talán 10 vagy 12 éve dolgozunk együtt. Kevés olyan van, aki kitart a páros, az edző és lovas páros. Különböző okok miatt váltanak. Kevés olyan ló van, amelyik hosszú távon bírja, mert nagyon sok lovat csak fölpörgetnek, és egy vagy két szezont megy. Dolgozni kell. A mostani generációnak, a fiataloknak mit üzennél? Egy picit az a bajom, és visszatérek önmagamhoz, hogy jók a lovak, higgyétek el, nagyon olyan lovakon ültök, hogy hihetetlen milyen jó minőségű lovakon ültök. Én nekem a bajom az van, hogy az alázattal, és azt nem szó szerint kell venni, nem megalázkodást mondok, hanem az alázattal, ez az egészhez való hozzáállás, hogy most nagyon sok van a műköröm, a milyen cucc van rajta, leugrok róla, onnan már nem az én lovam, ez az egyik oldala, a másik oldala, amikor meg a lóból majmot csinálnak, amikor ütyülü-pütyülü, puci, meg minden, és nincs jó munka mögötte. Egy kicsit jobban rá kell nekik hagyatkozni az öregekre, és most nem azért mondom, mert én is az vagyok, de
a rutin ebben a sportágban rengeteget számít. Tehát induljunk ki most az utolsó olimpiából. A ausztrál lovas ugye 62 évesen lett ezüstérmes. 62 évesen. Olyan rutin szól mellette, ami az éveket kompenzálja. Egy fiatal lehet lelkes, de nem lehet annyira tapasztalt, tehát törvényszerű a dolog.